Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről, mi van vele. Ez az X, ez lehet férfi, nő, bárki, akire gondoltuk. A lényeg az, hogy hát úgy tűnik, hogy már nem vagytok együtt. Nos, akkor lássuk, hogy mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről. Megnézzük, hogy mi az, amit ő megtudhatunk. Hogy van ő? Mit lehet tudni erről az X-ről? Mit lehet tudni róla? Milyen gondolatok gyötrik? Úgy látom, hogy ő jelenleg elég szomorúan van az otthonában. Elég szomorúan éli meg, úgy látom közben, hogy itt jobb lesz, hogyha elébb hozom. Így. És ki is tart ott, ahol van. Függetlenül attól, hogy belülről valahogy érzi, hogy nem ez a hely, ahol neki lennie kell, sőt, kifejezetten rosszul érzi magát, gyötrődik, és mégis ott van, és mégis ott tette le a voksát, mondom így, hogy ő ott kitart. És azt gondolja, miért gondoljuk ezt egyébként életünk nagy részében, hogy áldozatot kell hozni. Mindig mindenki ezt gondolja, pedig a legritkább esetben van arról szó, vagy szól egy életfeladat, hogy áldozatot kell hozni. Nagyon ritkán van. Ahogy meg van tervezve az életünk, általában, ha annak megfelelően haladunk, akkor az áldozathozatal az nem a fő feladat. Az egy ilyen részfeladat lehet, rövid ideig tartó, amikor azt valamit bizonyítanunk kell, de nem hosszú távon, nem folyamatosan, nem éveken, évtizedeken keresztül kell áldozatot hozni az égi feladatok szempontjából. És itt ez nagyon lényeges, nem összekeverendő az, hogy mi mit élünk meg, nem összekeverendő azzal, hogy szerintünk mit vár el a társadalom, mit várnak el a normák. Ez kettő az különböző. Na de ő úgy gondolja, hogy neki ez a dolga, és szenvednie kell, ki tudja, hogy miért. Na de megkérdezzük, hogy miért kell. Miért gondolja ő ezt, hogy neki szomorúságot is be kell vállalnia? Lássuk. Olyan, mintha lehetősége lett volna arra, hogy ő egy új, egy tüzes, szenvedélyes új kezdetet éljen meg az életében, de ő nem merte bevállalni. Ő ezt a lehetőséget ő maga mögött hagyta, és mindennel együtt. Más esetben, ha valakinek nem erről van szó, akkor arról lehet szó, hogy lehetett volna, vagy lett volna egy olyan munkája, ami hát nagyon kedvezőtlen lett volna a számára, és ezt nem vállalta be. Ez egy újfajta munka, a korábbiakhoz képest teljesen más, de ő úgy értelmezte, vagy úgy élte meg, hogy az borzasztó lenne az ő számára, és így aztán azt ő nem választotta, hanem maradt amellett, ami korábban volt. Ez mind a kettő eset lehetséges, akik itt vannak a nézők között, számukra ez mind a kettő variáció előfordulhat, kinél egyik, kinél másik. Na de megnézzük a bírót, hogy mit tudhatunk meg itt a bíróról. Milyen bizonytalanságok, problémák gyötrik őt, ezt az
X-et. Lehetséges, hogy a legnagyobb problémát az okozza neki, hogy a szívének kedves személyének hazudott. Ő nem mondott neki igazat, és emiatt gyötri őt a lelkiismeret, emiatt van kétségbeesve, és az is lehetséges, hogy ő ezt az áldozatot, amit az otthonában meghoz, ezzel az áldozattal pontosan ezt éri el, hogy a szívének kedves személlyel szemben, pedig hazudnia kell, ott nem mondhatja meg az igazat, ott nem teheti azt, amit ő szíve szerint tenne. Itt valami más lenne a megoldás, azt gondolom, minden esetben nem az áldozat és nem a lemondás, az inkább csak az emberi elménk. A megoldás biztosan úgy kezdődne, hogy leülök és akkor kérem a teremtőt, hogy akkor oldja meg úgy, ahogy akarja, én bármiben benne vagyok. Szóval ez biztosan, és az biztosan nem lenne ilyen áldozatokkal teli, még akkor is, hogyha esetleg első pillanatra nagyon furcsa megoldás érkezne, de talán mindenkinek az életében előfordult már az, hogy amikor egy helyzetből nem találta a kiutat, és azt mondta, hogy nem érdekel, most már hagyja meg békén, legyen, ahogy lenni akar, és egyszer csak megoldódott. Teljesen váratlanul, teljesen lehetetlenül, de megoldódott. Na hát ez az, amiről beszélek, hogy így át lehet adni bármit az égieknek. Ezt is itt az lenne az ő részéről a lehető legoptimálisabb megoldás, ha ezt így megtenni, de hát nem neki nézem az olvasást, hanem most nektek. Úgyhogy megnézzük még a betegséget, arról mit tudhatunk meg. Lehetséges, hogy azért is éli meg ilyen nehezen ezt a jelenlegi szituációt, mert a múltban is voltak már neki olyan akadályok, amit ő nem oldott meg, mert nem a reményei szerint valók voltak, hanem inkább eltolta magától, félretette, úgy gondolta, hogy azzal ő nem foglalkozik, és bizony ez azt jelenti ilyen esetben, hogy hát az nem lett megoldva, és azt tolja maga előtt. Közben ránéztem a kamerára, látom, hogy nem látszik a széle, úgyhogy így odafordítom, hogy lehessen látni, hogy milyen kártyák jöttek ott ki, és visszafordítom, mert hogy megyünk tovább, és megkérdezzük azt, hogy te vagy-e ez a csodás személy, aki az ő szívének oly kedves. Megnézzük azt, hogy te vagy-e az a személy, illetve mit gondol veled kapcsolatosan. Úgyhogy a kérdés az, hogy ez a valaha szeretett kedves, tehát ez az ex, hogyan gondolkodik a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban. Mit gondol vele kapcsolatban ez az ex a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak, mit gondol róla. Úgy látom, hogy úgy érzi, úgy gondolja, hogy az, hogy ti külön mentetek, és ő a magányt választotta, vagy a nélküled lévő létállapotot választotta, vagy esetleg te választottad és küldted előtt, az elég hirtelen történetet, és legalábbis a magány, ami így rászakadt, az váratlanul érte őt. Lehetséges, hogy nem volt biztos abban, hogy ő neki vannak érzései,
és azt gondolta, hogy ez könnyen fog menni, ugyanakkor viszont amikor megtapasztalta azt, hogy ti nem vagytok együtt, akkor viszont hát meglepő dolgokat élt meg, például azt, hogy ő milyen magányos így, és milyen egyedül van nélküled. De akkor most az utazásra kérnék szépen, hogy mit tudhatok meg az utazásról. Mi volt ez, vagy mi ez az ő gondolataiban? Lehet, hogy arra vágyik most, vagy azt gondolja, hogy milyen jó volt a múltban, milyen jó dolgok történtek, és sokáig ebben a vágyban élt, vagy él még mindig, hogy a múltnak a szép emlékeit idézi fel magában, és akkor az özvegy férfira is kérek, hogy mit lehet arról tudni. Hát meglehetősen sokat agyal, gondolkodik, nem is kicsit problémás ez a gondolkodás az ő számára, mert megjelenik a szívének kedves személy, és hát úgy tűnik, hogy az te vagy, és így a magányában sokat gondol erre. De mit gondol, így kérnék egyet, hogy mit gondol a szerelmes nőről? Hát azokat, amiket beszéltetek, azokat idézi fel újra és újra, és azokról hát lehet, hogy új véleményt alkot róla. Lehet, hogy átgondolja őket, és más megközelítést, más nézőpontot próbál kialakítani magában, és akkor most a bíróra kérnék szépen, hogy mi itt a bíró. Elképzelhető, hogy ő valamikor az anyagiakat választotta az érzelmei helyett, mivel úgy gondolta, hogy nem biztosak azok az érzések, nem is biztos, hogy vannak, meg nem is biztos, hogy érzések. Ez egyszerűen csak egy ilyen valami, ami volt kettőtök között, vagy ahogyan ő érezte. Az a lényeg, hogy lehet, hogy az anyagi világot választotta az érzései helyett, és az viszont kiderült, hogy a sok veszteséget, sok lemondást okozott neki azon a téren, hogy hát bizony az örömök, amit veled megélt, amire te emlékeztetett, ha rá gondol, akkor azok most nagyon hiányoznak neki, és azokat hát szívesen újra és újra lejátsza magában. Azt látom, hogy ő itt sokat emlékezik vissza, és sokat gondolkodik. Nem is tudom, hogy mi az, amin ennyit gondolkodik, de az látható, hogy már úgy értem, hogy elmondtam, hogy mi az, amin gondolkodik, csak az ő logikáját nem értem, hogy ezen miért kell ennyit gondolkodni. Hát eléggé nyilvánvaló az, hogy ő neki vannak érzései, csak valószínűleg még ő nem tart itt ezen a szinten, hogy elismerje magában a gondolatait, tehát hogy az érzéseit bevallja. Úgyhogy azt hiszem, hogy ő még nem tart itt, hogy ezt így reálisan elfogadja. Sok mindennek gondolja, annak, ami valójában, azt meg nem. Úgyhogy megnézzük akkor, hogy mit gondol, vagy mit érez tulajdonképpen szerinte. Milyen érzései vannak szerinte a nézővel kapcsolatban, ennek az exnek milyen érzései vannak ennek az exnek a nézővel kapcsolatban, milyen érzések vannak benne, mit érez ez az ex a néző iránt, mit érez.
úgy látom, hogy kifejezetten rosszul éli meg, ugyanaz jött ki, mint az előbb, talán ott látták, vagy emlékeztek rá, hogy ott is kijött a bosszúságbetegség, és aztán utána a szerencsétlenség örvendezés. Tehát kifejezetten rosszul éli meg magában azt, hogy hiányzik neki ezek a közösen eltöltött kellemes órák, napok, hetek, kinél mennyi, és kifejezetten rosszul éli meg az érzelmek megnyilvánulását, mert hogy hátat is fordít neki. Tehát, hogy így tagadásba menekül, úgy tűnik, hogy ő ezt az utat választja, hogy nem baj, hogy az rosszul esik, nem baj, hogy azt nem akarom. Ő úgy gondolja, hogy ő hátat fordít ennek. Mind ahogy az elsőnél láttuk, hogy ő az otthonát, a családját választja, ott tart ki, az, ami számára fontos, az, amit ő úgy gondol, hogy neki arra van szüksége. Na de itt a bosszúságra kérünk, hogy mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatban. Hát nem csodálkozom rajta, hogyha ő úgy gondolja, hogy a családját, a familiáját, tehát hogy a családi hitrendszert, az ott legyökerezett szokásokat választja az ő valódi szép érzései helyett, és akkor nem csodálkozom, hogyha ez bizony gyötrelmet okoz a számára. És azon gyötrődik tulajdonképpen, hogyha ő másképp gondolkodna, akkor neki hátra kellene hagyni egy kapcsolatot, vagy az, hogy téged, a veled való kapcsolatát hátra kellett hagyni, ez okoz neki gyötrelmet. Tehát akinél arról van szó, hogy van egy kapcsolata, akkor azt kellene, és akkor ezt így már körülbelül felismeri, hogy az egy másik opció. Ha meg nincsen neki így kapcsolata, akkor pedig a veled való kapcsolatát kellett hátrahagyni, és akkor emiatt vannak benne ezek a düralmok, mindenféle kitörések, és akkor mit az örvendezésre kérnék szépen, hogy arról mit tudhatok meg. Hát, mint mondtam, le kell neki mondania a kettőtök szép együttléteiről, és ez lehetséges, hogy egy harmadik fél miatt van, vagy egy harmadik lehetőség, az lehet a szülő is, de lehet egy bármilyen más tényező, aki úgy gondolja, vagy akinek úgy tud eleget tenni, hogyha távol tartja magát tőled, illetve távol tartja magát a vágyaitól, a reményeitől, és ezt úgy próbálja megoldani, hogy hazudik. És újra hazudik magának, és újra próbálja ezt elmével és gondolattal felülírni. És itt, amikor például olyan kommentet írnátok, hogy hát mert ezt így nem lehet, akkor képzeljétek el, hogy mondok erre egy példát, hogy hogyan hazudik magának, vagy mondjuk van egy családja, és akkor azt mondja, hogy hát a gyerekek miatt fontos együtt lenni, vagy a barátok miatt, meg a baráti kapcsolatok miatt ő nem tudja azt a kapcsolatot otthagyni, vagy az édesanyjának a elhelyezési problémái miatt nem tudja otthagyni.
ezek mind ilyen fajta hazugságok valójában. Ha a hétköznapi életben nézzük, akkor ezek elfogadható dolgok, és úgy azt mondjuk, hogy hát persze, hát ez így megérthető. Na de így lélek szinten ezek bizony nem igazak és nem valósak, mert nem ez a valódi ok, ami miatt ő ott marad, hanem a valódi okról ő nem akar beszélni, nem akar róla tudomást venni, nem akarja vele szembenézni, ugyanis itt az lenne a megoldás, az lenne a fontos, és itt a végén megint itt vannak az égiek, tehát azért gondolom, hogy ez egy olyan szituáció, ahol neki az életfeladatával, a karmikus feladatával, ezzel a harmadik tényezővel összefüggésben szembe kellene nézni, ott meg kellene magától kérdeznie, hogy miért vagyok én még itt, miért akarok én ezt megcsinálni, és akkor ilyen, amit az előbb elsoroltam példák, azok mellékesek ebből a szempontból, mert a léleknek a feladata az egy egészen más rendű és rangú dolog, és amit nem hiszünk el, de megint csak oda lyukadtam ki, hogyha erre azt mondja, hogy én nem tudom itt a megoldást, és én nem akarok így dönteni, meg minden, akkor erre megint azt lehet, hogy akkor átadni a föntieknek, mert ők tudják a megoldást. Mindig tudják. Nem biztos, hogy nekünk mindig tetszik abban a pillanatban, de hosszú távon biztos, hogy fog tetszeni. Csak abban a pillanatban lehet, hogy nem, amikor kapjuk a választ, de ez lenne a megoldás neki is. Hát de nem csinálja. Na és akkor lássuk az özvegy férfi, hogy ő egyébként magányában hogyan éli meg az érzéseit, mert azt látjuk, hogy van neki bőséggel. Min akar változtatni? Úgy látom, hogy kezd tisztába jönni azzal, hogyha ő megtartja ezt a jelenlegi állapotot, akkor bizony az lehetséges, hogy az ilyen betegségbe torkollik. Méghozzá nem is kis betegségbe, tehát hogy a lelke az ott olyan módon megterhelődik, és olyan módon sérül, hogy akár ennek fizikai szinten megjelenő betegség is lehet a következménye, mert rengeteget agyal, és itt megint az jelenik meg, hogy állandóan ott vagy a gondolataiban, állandóan azt keresi, hogy hogyan kezdhetnétek ti újra, hogyan indíthatnátok egy új szakaszt, hogyan lehetne közös életetek. Szóval itt, és mivel nem talál megoldást, hiszen látható, hogy ő itt is meg akar felelni, és emiatt már rengeteg dührohama, meg rengeteg problémája van, tehát az első szintű megnyilvánulása, amikor nem azt csináljuk, amit kellene, itt a dühöngés, az agresszió, a saját magának az emésztése, az már megjelent, úgyhogy a következő ilyenkor jöhetnek azok az kisebb egészségügyi problémák, figyelmeztetések, hogy haló, ez így nem lesz jó. És itt azt érzem, hogy hiába keresi a lehetőségeket veled az újrakezdésre, a megújulásra, egyenlőre ő még nem áll készen, de igazából itt azért nem áll készen, mert nem mer szembenézni a karmikus feladatával, és az fontos lenne. És úgy látom, hogy nagyon-nagyon sokan vannak ebben a cipőben, nagyon sokan nehezen tudják megélni ezt a karmikus feladatot, nem is akarják pontosabban megélni, nem is akarnak ezzel foglalkozni. Úgyhogy ha föl is jön így a gondolatvilágukba, akkor az mindenki hesegeti el. Ez nagyon, nagyon érdekes. Így vagyunk bekötve, mindenki, kivétel nélkül, hogy
nem akarjuk ezzel foglalkozni. Úgyhogy ez a szegény se rosszabb vagy jobb, mint más, ő ugyanazt csinálja, mint mindannyian. De hogy mit fog csinálni a következő 1-2 hétben, azt meg most kérdezzük meg. Úgyhogy a kérdés az, hogy ez az ex mit fog tenni a következő 1-2 hétben, esetleg a nézővel kapcsolatosan, mit tudhatunk meg erről, mire számíthat a néző ettől az ex-től a következő 1-2 hetes időszakban. Mit fog ő tenni? Hát no. Úgy látom, hogy az irányodba, vagyis a veled kapcsolatos reményei, azok megmaradnak, és szeretné, hogyha legalább a kommunikációs akadályok azok elmúlnának, vagy legalábbis azok a problémák, amik a kommunikációtokban problémák voltak, azokat valahogyan sikerülne feloldani. És akkor most kérnék szépen a szerelmes nőre. Elképzelhető, hogy elbeszéltetek egymás mellett a múltban, és ez mindkettőtöknek szomorúságot okozott. Ez nagyon könnyen előfordul, hogy nem ugyanazt értjük, a kimondott mondat alatt nem ugyanazt értjük. Ennek nagyon jó ellenszere az, hogyha úgy csináljuk, hogy ha beszélgetünk, akkor visszaigazolásként mondjuk azt, hogy jól értem, hogy erre gondoltál, és akkor nincs ebből probléma, hogy egyik mást ért a másik alatt. Viszont azért itt is lehetséges, hogyha a másik fél nem azt mondja el nekünk, amit mi szándékoztunk, akkor esetleg, ha bennünk ilyen indulatos természet lakozik, akkor könnyen dühbe jövünk ettől, hogy miért nem érti. És akkor ezt nekünk meg kell fogni, vissza kell fogni magunkat. Vagy ha ő dühbe jön, akkor szépen elmondani neki, hogy bocsánat, csak én ezt szeretném tisztelni, hogy ne utólag legyen bajunk. Úgyhogy ezt mint ötletet javaslok. Esetleg az ellenségre is kérném szépen, hogy mit tudhatunk meg itt az akadályokról, milyen nehézségek várhatók. Hát lehetséges, hogy itt lesznek távolsággal kapcsolatosan problémák, de az is lehetséges, hogy ügyintézéssel kapcsolatos, anyagi ügyeknek az intézésével kapcsolatos problémák is lehetnek nála, és akkor az üzenetre is kérek. Szeretne az érzéseiről beszélni, szeretné végre kimondani az érzéseit, de nagyon fél attól, hogy ez milyen fogadtatásra talál, nagyon fél attól, hogy ezt hogyan tudja ő ezt megvalósítani. Lehetséges, hogy ő az a fajta személy, aki nem nagyon szokott az érzésekről beszélni, de olyan, mintha ezt ő végre ki szeretné mondani, hogy ne magába tartsa és ne magába cipelje ezeket a dolgokat. Úgyhogy úgy látom, hogy ez a személynek határozott szándéka van veled kapcsolatosan a következő 1-2 hetes időszakra, amin nem is csodálkozok, hiszen a jelenlegi energiák a mai nappal, amikor felveszem a videót, pontosan ezeknek kedveznek, hogy az érzéseket éljük meg, de az is jó lenne, hogy felvállalnánk a karmikus feladatokat, és lehetőleg tisztán lássuk a dolgokat, letisztázzuk
Nem szeretem ezt, hogy tisztázó beszélgetés, mert ilyen nincsen. Olyan van, hogy elmondom, és meghallgatom a másikat. Elmondom, hogy én mire vágyom, és meghallgatom a másikat, hogy ő mire vágyik. A tisztázó beszélgetés nekem az sokszor azt takarja, hogy ultimátumot adunk egyik a másiknak, és azért nem szeretem. És ha belegondoltok, vagy nem először, hanem másodszor vagy harmadszor, akkor azt hiszem, hogy néhány esetben előfordult veletek is ez. Velem biztosan, tehát azért mondom, tehát az tisztázó beszélgetés az nagyon gyakran azt jelenti, hogy a másiknak elmondom, hogy mit várok tőle, és nem arról beszélek, hogy én mit vagyok hajlandó tenni a kapcsolatért, vagy értünk. Úgyhogy inkább erről lenne szó, hogy ő részéről is, hogy ő el szeretne mondani az érzéseit, a kívánságait, a vágyait, és nem azt szeretné, hogy akkor ő mit csináljon. És itt ez nagyon fontos különbség, hogyha a kapcsolatot úgy helyre akarjuk hozni, már pedig ő neki úgy látom, hogy azért van ilyen szándéka, és azért jó is lehet, hogyha te is így szeretnéd, de valószínűleg igen, hogyha itt voltál és megnézted, úgyhogy ezt nagyon köszönöm. Köszönöm, hogyha nézzitek újra és újra a videót, köszönöm, ha megírjátok a kommentben, hogy például erről a tisztázó beszélgetés az nektek hogy szokott sikerülni, mi az, ami ebből bejön, és mi az, ami nem. Erre kíváncsi volnék a véleményetekre. Köszönöm a lájkot és a feliratkozásokat, azzal a csatornát és a kommentekkel is a csatornát tudjátok támogatni, hogy akkor több embernek jelenik meg a videó, és több mindenki kaphat egy-egy mondatot, amire esetleg korábban nem gondolt, vagy nem hallott róla, mert megint itt van, tehát valami itt a következő időszakban megint csak az égieknek a beavatkozására lehet számítani, az mindig benne van a pakliban, úgy látom újabban, hogy ők nagyon terelgetnek minket, csak nem mindig halljuk meg, de ti viszont terelgethetitek ezt az egész csatornát, minden videót, ezzel a lájkkal, feliratkozással, kommenttel. Ha egyénit szeretnétek, hogy konzultációt vagy egyéni kirakást, esetleg családi karmaoldást, amin nagyon szuper eredmények jönnek vissza. Most már eltelt egy hónap után sok mindenkinél látszik az, hogy történnek dolgok, úgyhogy nagyon jó hatással tudok beszámolni, és azt is lehet kérni, a leírásban megtaláljátok mindent, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!